Bemutatok neked egy önkéntesekből álló, globális összefogással épülő támogatói rendszert, mellyel rengeteg embernek segíthet Bitcoin önkéntes támogatásokkal megváltoztatni az életét. Aki támogatást kíván adni, illetve akinek támogatásra van szüksége, egy kis mennyiségű egyszeri 0,03 bitcoin, kb. 9-10 000 forint önkéntes küldésével a rendszer tagjává válhat. Ez nem üzlet, nincs hálózati jutalék. Az emberek önkéntes, karitatív, egymást segítő tevékenységet végeznek. Olyan személyek, vagy akár társaságok, egyházak, alapítványok, intézmények, egyesületek lehetnek a rendszer tagjai, akiknek támogatásra volna szüksége. Aki támogatóvá válik, annak lehetősége van támogatások elfogadására is. Ez egy önkéntesekből álló közösségi összefogás, ahol az emberek közvetlenül egymást segítik. A támogatói rendszert a BTC Rising weboldal koordinálja. Az oldal bitcoint nem gyűjt, csupán egy informatikai segédprogram, melyből információt kapnak az önkéntesek, hogy mikor, milyen lépéseket tehetnek, ha akarnak. A weboldalon keresztül globálisan a világ minden pontjáról csatlakozhatnak be az emberek, és a program egy úgynevezett bináris rendszerbe rögzíti a beérkező önkénteseket. A támogatás eszköze maga a bitcoin virtuális arany, amely ásványi anyagként van bejegyezve az árutőzsdén. Mi is a bitcoin? A bitcoin az első decentralizált digitális valuta, a neten keresztül továbbítható digitális érmék. A bitcoinnak rengeteg előnye van minden hagyományos fizetőeszközzel szemben. A neten keresztül közvetlenül adhatsz bitcoint bárkinek anélkül, hogy ehhez bankra vagy más közvetítőre szükség lenne. Ebből következik, hogy csökkennek a költségeid, és a világon bárhol használhatod, nem szorulsz önkényes korlátok közé. Senki nem fagyaszthatja be a számládat, nincs inkasszó, és semmilyen feltételnek nem kell megfelelned. A bitcoinjaid digitális pénztárcádba kerülnek. Ha bitcoint küldesz valakinek, akkor egy digitális aláírással látod el, és pár perc múlva névtelenül véglegesen bejegyzésre kerül a hálózati nyilvántartásba. A bitcoin ugyanúgy megváltoztatja a pénzügyi világot, mint ahogy az internet megváltoztatta az információ áramlást. Ha minél többen belépnek ebbe a globális piacba, annál jobban kivirágoznak a jobbnál jobb ötletek. A bitcoin bebizonyította, hogy a digitális valuta világszerte működőképes. Csak az USA-ban több százezer üzlet van, ahol elfogadják fizetőeszköznek. Világszerte több mint 1 millió elfogadó hely van, közöttük multinacionális cégek is. Bill Gates az elmúlt időben $400 millió vásárolt bitcoint, és a Microsoft is elfogadja fizetőeszközként. A Facebook több mint $10 millió fektetett már kriptovalutákba. Sir Richard Branson $600 millió értékben bitcoinért vásárolt új repülőgépet a Virgin Atlantic repülőtársasága számára, és ezzel $15 millió bankköltséget spórolt meg. Ha ezek a milliómos nagyvállalkozók és több millió ember meglátták a bitcoin előnyeit, akkor ugye tudod, hogy neked is ezekkel az előnyökkel jár, és ezért egyre vonzóbb minden területen a kriptovaluta. A bitcoin közvetlenül egyik embertől a másik ember digitális pénztárcájába érkezik. Ingyenesen, azonnal, nem kell órákat vagy napokat várni egy-egy tranzakcióra. A kriptovaluta sokkal biztonságosabb, és sokat tudsz vele spórolni, hiszen az irányítás nem mohó bankrendszerek és befektető csoportok kezében van. Ha nem is értesz egyet ezzel, jobb, ha barátkozol a gondolattal, mert hamarosan ez lesz az elsődleges fizetőeszköz a világon. Mi a feladata az önkénteseknek? Beszélj a barátaiddal, üzletfeleiddel, munkatársaiddal támogató rendszerünk létezéséről, és hozz be a rendszerbe minimum 2 önkéntest, akinek szüksége van támogatásra. Majd segítsd és koordináld őket, hogy ők is továbbadják a stafétát, hogy fejlődjön a saját struktúrájuk. Mit jelent ez? A te úgynevezett első támogató szinteden lesz az első 2 önkéntesed, a második szinted pedig az általuk javasolt 2 önkéntes. A harmadik szintet pedig az ő általuk javasolt 4x2 önkéntes, és így tovább. Nézd meg, hogyan működik a támogatói rendszer. A regisztrációt követően 72 órán belül elküldheted a 0,03 bitcoin támogatásod. Az első önkéntes támogatói szintedről érkezhet hozzád 2x0,03 BTC, azaz 0,06 bitcoint kaphat.
melyből 0,05 bitcoin támogatásként te is elküldhetsz a 2-es donációs szintre. A második önkéntes támogatói szintedről érkezhet 4-szer 0,05, összesen 0,2 bitcoin, melyből 0,1 BTC-vel támogathatod a 3-as donációs szinten. A harmadik önkéntes támogatói szintedről érkezhet 8-szor 0,1, összesen 0,8 bitcoin, melyből 0,4 BTC-t adhatsz támogatásként a 4-es donációs szinten. A negyedik önkéntes támogatói szintedről érkezhet 16-szor 0,4, azaz összesen 6,4 bitcoin, melyből 2 BTC-t küldhetsz támogatásként az 5-ös donációs szintre. Az 5-ös támogatói szintedről 32x2, összesen 64 bitcoin érkezhet, melyből 5 bitcoint elküldhetsz támogatásként a 6-os donációs szintre. A 6-os támogatói szintedről 64x5, azaz összesen 320 bitcoin támogatás érkezhet a számládra. Akár fél éven belül megteremtheted 6 támogató szinted, ha tevékenyen részt vállalsz önkéntesként mások megsegítésében. Havi szinten 373,91 bitcoin támogatásban részesülhetsz. Te döntöd el, hogy ezt megteremted-e magadnak, és segítesz másoknak is elérni, és te döntöd azt is el, hogy tovább akarsz lépni erről a szintről. Ha úgy döntesz, hogy igen, akkor ha 10 bitcoin támogatásként elküldesz, akkor további 4 támogató szint nyílik meg a számodra. Ennek az összegnek a töredékével is megváltozna rengeteg ember élete. Valósítsd meg az álmaid, segíts másokon globális összefogással a BTC Rising önkéntes támogató rendszer segítségével. Hozz egy döntést, hogy melyik utat választod. A jobb életet választod, vagy inkább mély kifogásokat keresel. A jobb úton haladsz egy boldogabb élet felé, vagy választod inkább a pénztelenséget. Mindössze 5 egyszerű lépést választ el egy sikeres, nyugodt és boldog élettől. Első lépés, készíts egy blockchain bitcoin pénztárcát. Második lépés, vásárolj legalább 0,031 bitcoin. Harmadik lépés, regisztrálj a BTC Rising önkéntes globális támogató rendszerbe, és 72 órád van, hogy eldöntsd, elküldöd-e a támogatásod. Ez idő alatt lehetőséged van előre megtervezni az első, vagy akár a második támogató szintedet is. Ötödik lépés, küldd el a 0,03 bitcoin támogatásod. Mindössze ennyire egyszerű, hogy esélyt adj magadnak és másoknak életük megváltoztatására. Hozz egy döntést. Légy gazdag, légy boldog, és segíts másoknak is egy boldogabb életet megteremteni.